első pontja, a törzsdokumentum elkészítésén alkalmazom fekvő tájolású A4-es lapot. Ezt a file menü oldalbeállításnál tehetjük meg, margóknál itt van a fekvő tájolás, illetve a papírméretnél itt lehetne beállítani az A4-eset, de alapértelmezetként az van, tehát elég csak leokéznunk a dialógus ablakot. Állítson be alul és felül 2 cm-es, bal és a jobb oldalon pedig 2,25 cm-es margót. Ugyanott találjuk meg file menü, oldalbeállítás, margók, tehát felül és alul 2 cm-es, és jobb oldalt, illetve bal oldalt 2,25 cm-es margót. Megtörtént. A dokumentumot mentse egy nap néven a szövegszerkesztő alapértelmezett formátumában, mentés vagy mentés másként, és a vizsgakönyvtárba egy nap néven mentem. Az oldalt lássa el hullámos vagy dupla vonalú szegéllyel. Ez a formátum szegély és mintázatnál van, és hát ugye az oldalszegélyt kell választani, körül ki kell választanunk a dupla vonalat vagy a hullámos vonalat, vastagságot, más egyébet nem kell állítani, leokézva megvan a szegély. Következő 2. kérdés. A dokumentumban mindenütt Times New Roman vagy Nimbus Roman betűtípust használjon 48, 16, 14 és 10 pontos méretbe. Nos, hát igen, csak át kell gondolni itt a feladatot, tehát 48 pontos mindenféleképpen a cím. Amit nagyobb, vastagabb betűvel van, az mindenképpen 16 pontos lehet, tehát gondolok itt a keddi kínálatunkra, A menü, mi illik, ebéd 12-kor, 14 pontos lehet a többi szöveg, és itt van, látjuk egy kis lábrész, ott lábjegyzet, ez lehet a 10 pontos. Ne felejtsük majd el. 3. feladat. A dokumentum elejére gépelje be a Fincsi Diákkonyha szöveget, és formázza meg a mintának megfelelően. A szöveget tehát gépeljük be először is, akkor Fincsi Diákkonyha. Tehát és a szöveget ritkítsa meg, tehát ahogy beszéltünk róla, ez 48 pontos, a Times New Roman az rendben van, a szöveget ritkítsa és ügyeljen a megfelelő térközbeállításra is. Tehát valahogy így kell majd, hogy kinézzen, középre igazítjuk, oldalszélességet beállítok, és a formátum betűtípusnál itt van, hogy térköz és pozíció, hát ritkítanunk kell, és akkor fölpörgünk valamennyire, hogy mégse csak egy legyen. Megtörtént. A címhez kapcsoljon lábjegyzetet. Az étterem neve kitalált, ha mégis lenne ilyen étterem, az csak a véletlen műve szöveggel. Beszúrás, hivatkozás, és itt találjuk azt, hogy lábjegyzet. Az jelölésre szimbólumot kell keressünk, méghozzá ezt a csillagot. Valahol biztos, hogy megtalálom. Itt van. Oké. Beszúrás. Már is megjelent a csillag, ahogy a feladatban is látható. Ide pedig be kell gépelnünk azt a szöveget, hogy amit én most Ctrl+C-vel vágóra rakok, és itt csak beillesztem. Plusz Entert kaptam. Ki kell jelölnöm ugye az egészet, beállítom azt, hogy 10-es a betű mérete. És készen van a 3. feladat, mehetünk a 4-esre. A 4. feladat úgy szól, hogy a cím alatt helyezzen el 2 oszlopból álló táblázatot, a táblázat oszlopai egyenlő szélességűek legyenek. Ehhez egy plusz entert kell üssünk, tehát egy új bekezdésbe csak kell beszúrjam a táblázatot. Ha ütök egy plusz entert, egy új sort hozok be, akkor az előző sornak örökíti, tovább viszi a beállításait, betűbeállításait. Nekem akkor nem 48-as kell, hanem bőven elég a 16-os, illetve hát a betűtípus is ritkított marad, visszaállítom normára. Akár balra is igazíthatom, és mehet a táblázatnak a beszúrása, táblázat, beszúrás, táblázat. Az oszlopok száma jelen esetben csak 2, sorok száma 1. Oké.
A következő 5-ös, 6-os, 7-es feladat és a 8-as feladat is a körlevél dokumentum elkészítéséről szól, erről a baloldali celláról, tehát a keddi, az árakat, a levest és a főételt, ezt a törzsdokumentum készítéssel kell, hogy belerakjuk ebbe a dokumentumba. Nem olvasom fel a feladatokat, hanem elkezdem a kördokumentum készítését. Tehát a kördokumentum készítése azzal kezdődik, és az eszközök menüpontban a levelek és küldemények, körlevél. Levelet szeretnénk készíteni tovább. Ebben a dokumentumban ezzel a dokumentummal szeretnék kördokumentumot kialakítani. Mehetünk tovább, és most kell kiválasztani a címzett listát. Nálam az asztalon van a vizsgakönyvtárban a diákkonyha, és ugye a menü, ez lesz a forrás. Csak le kell okézni, más dolgunk nincs vele. Következhet a levélnek a megírása. Az első sorban jön az, hogy keddi kínálatunk. Ugye a keddit azt a forrásból kell beszúrni. Ez 16-os betűméretű és vastagított. A következő sorba írom azt, hogy A menü, ez 14-es betűméretű, nem vastagított, és formátum, bekezdés formázásánál, arról azt mondta a feladat, hogy 1 cm-re legalább húzzuk be. A következő az, hogy az árát az A menünek kiírjuk, ehhez kell egy tabulátort beszúrnunk, egy balra igazító tabulátort, rosszul mondom, jobbra igazító tabulátort kell, hogy beszúrjunk, és körülbelül 11 cm, tehát 11 cm-re felvétel. Oké. Na most be kellene ide írnunk, hogy az A menünek az árát. Ha a tabulátort ütök, akkor a kurzor a következő cellába ugrik, ugye ez a táblázat kezelésből adódik, ezért nekem a kontroll billentyűt most le kell nyomnom, nyomva kell tartanom, és ha most nyomom a tabulátor billentyűt, akkor látjuk azt, hogy nem a következő cellába ugrik a kurzor, hanem a tabulátor pozícióba ugrik. Ide be kell szúrnunk az A menü árát, beszúrás, bezárom, és egy szó közel még utána írom azt, hogy forint, illetve bocsánat, most látom, hogy ez is félkövér. Jó, és még a formátum tabulátornál itt megcsináljuk a kitöltését ponttal. Jó, ott nincs is kitöltés, de azt nem csináljuk meg. Enter. Jön a következő, a levesek. Ez viszont már tényleg nincs vastagítva. Formátum, bekezdés. Itt 2 cm-re húzzuk be. Körülbelül 6 cm-re fölveszünk egy tabulátort, egy balra igazító tabulátort, ahová a levesnek a nevét majd beírjuk, tehát 6 cm felvétel. Jó, bocsánat, és ez jobbra ment, nekem balra kell, akkor ezt törlöm, 6 cm balra igazító tabulátor felvétel. Oké. Sőt, a jobbra igazítót azt le is vehetem onnan. Ctrl-Tab, és beszúrom, további elemek, A menü leves beszúrás. Bezárom. Itt viszont tényleg van tabulátor kitöltés. Ponttal, oké. Enter.